Az utcasaroktól nem olyan messze, Bing a barátaival előadást rendez este. Ó, ez egy színpad! Igen, és szerintem valamit adjunk elő! Jó! Énekelhetünk, táncolhatunk, és akrobata mutatványokat csinálhatunk. Mi az az akrobata mutatvány? Pörgés, forgás, meg ilyenek. Nekem az menni fog. Én pedig ezt fogom csinálni. Inkább énekelj valamit. Jól van. Olyan szép hangod van, Pandó. Én is tudok énekelni. Bizony. Előadhatom a szivárványdalt. Jó, én balettozni fogok. Jó! De ki lesz a közönség? Mi leszünk a közönség, Kokó? Úgy van. De csak négyen vagytok. Ez nem elég. Megvan. A színes tündéregerek is végignézhetik. Te ide ülsz, te pedig ide. Matiasnak a közönség. Én melléd ülök, Flo. Én vagyok a legidősebb, szóval én leszek az első. Aztán én. Menjünk hátra, gyertek. Jövök. Most a színfalak mögött vagyunk. Ott foglal helyet a közönség. Gyorsan, Bing, mindjárt kezdődik. Hölgyeim és uraim, üdvözlöm Önöket színházunkban. Az első fellépő jó magam, Kokó. Igen. Kéne egy kis zene. Van zene a telefonomon. Ura! Milyen ügyesen táncol. Ott jön Ginny. Bing. Szia, Bing. Szervus, Ginny. Itt vagyok. Bing. Kokó itt táncol. Jól van, látom. Hideg a lábad. Annyi hely van a te oldaladon. Felkapcsolom a baglyos éjjeli lámpát. Várj, kapcsold le. Megmutatom Ember különleges képességét. De nekem kell a baglyos alvós fény. Tetszeni fog. Tessék, fogd meg. Oké. Mehet? Igen. Ezt figyeld. Jaj, ez nem tetszik nekem. Mi a baj? Túl sötét van. Kapcsold fel a lámpát. Nyomd meg a gombot. Miért van itt ilyen sötét? Kokó lekapcsolta a villanyt. Sötétnek kell lennie. De miért kell sötétnek lennie, Flop? Nos. Fel akarom kapcsolni a bagoly lámpát. Kokó, mit szólnál mindkettőhöz? De akkor nem fogjuk látni, hogy mit tud Ember. Már értem. Ha lekapcsoljuk a lámpát, sokkal jobban fog látszódni. Nem jelent gondot? Rendben. De csak rövid időre. Rendben. Szép narancssárga. Látod? Mondtam, hogy tetszeni fog neked. Ez az én alvós fényem. Megmutatom az enyémet. Ő egy bagoly. Flop, éghet mindkét alvós lámpa. Persze. Na, ki szeretne hallani egy mesét? Én! Jól van. Egyszer réges-régen Hopiti Vús találkozott az Ember nevű színes tündéreg. Felkapcsolom a baglyos éjjeli lámpát. Mondtam, hogy tetszeni fog neked. Ez az én alvós fényem. Ez tényleg hangos. Jól vagy, Bing? Jól. Nézd, a kedvencem! Végre
vége a tűzijátéknak? Várjunk még egy kicsit. Lehet, hogy jön még. Ó! Asta, nézd! Bing! Bing! Mi a baj, Bing? Nagy volt a durranás. Bing most csendre vágyik. Ó, túl hangos. Ó. Szegény Bing. Állítsd le, Flop, kérlek. Leállítani nem tudom, Bing, de talán tompíthatjuk a zajt. Nem lesz baj, Bing. Ideben csend van. Neki is fővédőt kell szerezni, Sula. Ott repül egy óriási. Próbáljuk ki ezt. Fülek. De jó, semmit sem hallok. Bing, használ a védőt. Tessék. Mi az, hogy? A fűtő jól működik. Bizony. Itt kell lennie valahol. Megnézzük a hátsó kertben? Igen. Már emlékszem. A kisfánál játszottam vele. Ő is elment kalandozni, akár csak mi ketten. Keressük meg. Jó. Erre kell menni. De sötét van. Minden máshogy néz ki. Valóban. Mi az? Csak a fészer, látod? Ó, tényleg? Ott van Pandó! Szia, Pandó! Épp kalandozunk a kertben! Hopiti egyedül van idekint, a sötétben! Szerintem nem hal téged. Jó éjszakát, Pandó! Ez szerintem ugri lesz. Sehol nem látom. Flop, ott van a kisfa. Ó, tényleg? Jövök, Hopiti! Nincs itt. Hol lehet, Flop? Meg fogjuk találni. Itt van valahol. Hol vagy, Hopiti? Egyedül van a sötétben. Magányos lesz nélkülem, Flop. Semmi baj, Bing. Hopiti! Csak keressük szépen tovább. Nézzük meg a fa körül. Nézzük. Ez az. Bing, nézd! Tényleg ugrit hallottuk. Szia, ugri. Hopitit keressük. Hopiti! Mi az? Csak a fészer, lát. Nézd! Tényleg ugrit hallottuk. Meg is találtuk Hopitit. Ne nyisd meg ennyire. Fröcskölős csap. Tessék. Egy pillanat. Feltörlöm a csempéről a vizet. Flop! Csupa fokrém lett a padló. De hol? Véletlenül beleléptem. Igen, vigyázni kell a fokrém tubussal. Ennyi buborék nem elég. Tessék, nem kell ebből sok, tiszta lesz így is a fog. Nem kell ebből sok, tiszta lesz így is a fog. Pontosan. Kiköpheted, és öbli. Szép! Szép, ezzel megvolnánk. Kész van már a fürdőm? Nézzük meg.
milyen sok hab! Mindjárt kész. Hozzunk egy tiszta törülközőt. Ez már csupa víz és fogkrém. Jó. Mit szólnál ehhez? Ó, megkaphatom a hopitivus törülközőt. Léci Flop. Ó, ez az? Csacsi Flop, ez sárga. A hopitivus törülköző piros. Az ott. Ott. Ó, netán ez az? Csacsi Flop. Nem a zöld törülköző, hanem a piros. Jaj, tényleg? Már látom is, hogy melyik. Ez itt. Imádom a hopitivus törülközőmet. Tudom. Hopitivus! A buborékban pancsolás, amolyan Bing szokás. Imádom a buborékokat. Takaróköpeny? Van. Hopitivus? Van. Fogmosás? Volt. Mi jön most? Azt hiszem, pisilni kell. Jól van. Végeztél? Igen. Ha? Jaj, Flop! Mi a baj? Vizes lett a takaróm. Igen, hát ez elházott. Ugye megszárítod nekem? Sajnos nem lehet. Belerúgott a WC-be, csupa kosz lett. Szeretném, ha velem jönne az ágyba. Tudom, Bing. De a takarónak mennie kell a mosógépbe. Ne! Kimosom, amíg alszol. Reggelre megszárad, és megint használhatod. De nekem szükségem van rá. Itt a lefekvés ideje. Ölelni akarom. Tudom, Bing. Ő az alvótársad. Hopp! Hopiti talán megosztja veled a takaróját. De hát túl kicsi. Ó, való igaz. Milyen a tapintása? Finom, puha. És milyen az illata? Finom az illata. Sejmes? Nem pont olyan jó, mint az én takarom, de azért ez is sejmes. Elég sejmes, hogy aludj vele? Igen, de csak ma estére. Holnap visszakaphatom a takarómat? Hát persze. Na szóval, fürdés? Volt. Pizsi? Van. Hopitivús? Van. Fogmosás? Volt. Takaró? Van. Van még valami? Az esti mese! Emlékszel, mit csinált Hopiti a mesében? Hopiti elhusson a holdra. Bizony. És aztán? Ott találkozik a holdőrrel, de nagyon szomorúnak találja. És miért szomorú a holdőr? Mert nem tud aludni. Bizony. Aztán Hopiti énekel neki egy szép altató dalt. Pam, pam, du-du-du. És a holdőr gyorsan el is aludt. Flop. Probléma megoldva, mondta Hopiti, és elhussant egészen hazáig. Bekucorodott szépen kényelmes ágyába, és azt mondta... Jó ét! Szép kis mese volt. Jó ét, Bing!